A Mindenki Akadémiája színpadán Hruska Emese, zenepszichológus. Szeretettel köszöntök mindenkit! Évtizedek óta foglalkozom zenével, és zenészként és hegedűtanárként 2009-ben kerültem kapcsolatba a zenepszichológiával. Kutatásomban azt vizsgálom, hogy a maximalizmus milyen hatással van a lámpalázra klasszikus zenészeknél. Egy csodálatos darabot Johann Sebastian Bach D-dur szvittjének R-tételét játsza a Little Symphony Kamarazenekar, ezúttal Hruska Emesével kiegészülve. A zenepszichológus nem csak a közös játékba kapcsolódik be szívesen, hanem olykor tanácsokkal is ellátja a zenészeket. Cél az tényleg legyen konkrét. Ne gondoljatok másra, hogy még ez is, meg az is. Gyerekkori kedves barátnőm Párkányban hegedűtanár, és annak idején mi együtt jártunk zeneiskolába, ott kezdtünk együtt klasszikus zenével foglalkozni. Ő belőle főállású hegedűtanár lett, és olyan rég űzi a munkáját, hogy kinevelt egy zenekart, és nagyon örülök neki, hogy most itt hobbiként befogadtak engem, hogy így egy kicsit velük zenéjek. Emesét már gyermekkorában is elbűvölte a zene. Alig múlt 6 éves, amikor édesapja egyik régi iskolatársa, aki zenetanár volt, felajánlotta, hogy megtanítja hegedülni. Persze én fuvolázni akartam, de 5 perc alatt levettek a lábomról, és én egész végig alig vártam a szeptemberig, hogy elkezdhessek hegedülni. Ugye klasszikus zenével kezdtem, és elcsábítottak a helyi néptánccsoportnak a kísérő zenekarába. Nekem a népzene nagyon sokáig nagyon fontos volt, aztán később találkoztam a tangóval, játszottam 1-2 tangót is, meg aztán egy hobbiként így megtanultam egy picit táncolni is, tangózni, az Budapesten már. És például a tangózene, az kimondottan azt érzem, hogy ez nekem való. A zenepszichológust különleges kapcsolat köti Esztergomhoz. A Dunapartról ugyanis jól látható, a Mária Valéria hídon át pedig könnyen megközelíthető a szlovákiai Párkány, ahol Emese született. Az első 9 évemet Párkánytól 15 kilométerre egy faluban töltöttem, ahol nagyon természetközeli volt az egész, a nagyszüleim azok az erdő szélén laktak, én nekem nagyon fontos a természet. Azzal szoktak viccelődni, hogy Párkány azért különleges, mert ott van Esztergom. Annyira gyönyörű Párkányban, például a bazilika sokkal szebb, mint Esztergomból, és mindig nagyon sokat vágyottunk ide, és aztán annyira örültünk, amikor itt tudtunk lenni. Gondolták volna, hogy a maximalizmusnak 2 formája van. Az egyik segíthet, a másik pedig gátolhat minket céljaink elérésében. Többek között erről is szó lesz az előadásban. Hruska Emese számára a zene mellett mindig fontos volt az írás. Már 14 évesen jelentek meg cikkei a Párkányi helyi lapban. Kulturális eseményekről tudósított, művészekkel készített interjút. Ezért talán nem is meglepő, hogy a Szegedi Tudományegyetem kommunikáció szakára jelentkezett. Később Nagy-Britanniába költözött, hogy tökéletesíthesse angol tudását. A kint töltött 8 év mérföldkő volt az életében. Én Walesben, Cardiffban éltem 5 évig, és ott olyan emberekkel találkoztam, akik a világnézetemet nagyon-nagyon megváltoztatták. Azt mondom, hogy sokkal nyitottabb lettem, nagyon sokkal pozitívabb lettem. Tehát pont ez a magyar hozzáállás, hogy főleg a határon túli magyarság, meg pláne, hogy ez a kisebbségi érzés, tehát ezt sokkal bele tudtam vetkőzni, mert olyan visszajelzéseket kaptam meg, úgy foglalkoztak velem a barátok. Nagy-Britanniában 6-16 éves fiatalokat tanított hegedülni. Így egyre jobban foglalkoztatta, hogy milyen hatással van a gyerekek fejlődésére az őket körülvevő társadalmi közeg. Tanulmányozni kezdte az érzelmi intelligenciát, emellett neurolingvisztikus programozással is foglalkozott. Neves zenepszichológusoktól tanulta a londoni Roehamptoni Egyetemen. Jelenleg doktori értekezését írja, amelynek középpontjában a maximalizmus áll. Hát maximalista voltam zenészként, meg szerintem a mai napig az vagyok, de most már igyekszem megtanulni azt, hogy lehet valaki pozitív maximalista, hogy nyilván magasra teszi a mércét, de amellett nem húzza őt vissza a kis hitűsége, meg a többi negatív gondolata. És végül is én az én hatékonysággal kezdtem foglalkozni először, meg azzal, hogy figyeljük magunkat tanulás közben. Ez lehet hegedülés, vagy más, akár matematika tanulás is, vagy az ember
amivel tudja azt, hogy hibázott, vagy nem is bízik magában. Ez nagyon érdekel. Aztán rájöttem, hogy igazából engem a maximalizmus sokkal jobban érdekel, és ott annál témán nagyon leragadtam, és akkor végül is maga a kutatás, az a klasszikus zenészek lámpaláza a fő téma, és a maximalizmus, tehát hogy mennyire befolyásolja a maximalizmus a lámpalázat. A maximalizmus negatív formája Hruska Emese szerint ránk, magyarokra igencsak jellemző. Ha soha nem vagyunk magunkkal elégedettek, vagy ha alkalmatlannak tartjuk magunkat egy-egy feladatra, akkor ez akadályozhatja céljaink elérését. A negatív maximalizmus kialakulása azon is múlik, hogyan neveltek bennünket a szüleink, vagy hogy a tanáraink milyen követelményeket állítottak elénk. A zenepszichológus szerint azonban léteznek olyan módszerek, amellyel maximalizmusunkat saját hasznunkra fordíthatjuk. Tehát elsősorban azt egyáltalán felismerni, azt, hogy valakinek ilyen problémája van, hogy sose elégedett azzal, amit csinál. Mert nagyon hajlamosak a maximalisták saját magukat vádolni, és az aztán meg pláne nem segít. Az elveszi az energiát, meg általában befolyásolja a koncentrációt is. Tehát az, hogy az ember felismeri ezt, és kap egy útmutatást, hogy mire érdemes figyelni, az segít egyszerűen sikerélményeket gyűjteni, de pont azért, mert arra tudott koncentrálni, ki tudta zárni azt, ami mindig gátolta őt. A színpadon Hruska Emese, és témája a maximalizmus pszichológiája. A hivatalos definíció szerint a maximalizmus ez egy olyan személyiségvonás, amelyet a tökéletességre való törekvés jellemez. Az ábrán, ahogy lehet látni, a maximalisták általában több mint 100%-ot szeretnének teljesíteni, amiben ha belegondolunk, ez egyáltalán teljes mértékben lehetetlen, mert ugye fizikai körülmények között, ha megnézzük, akkor 100%, ha tele van egy pohár, a fölött nem lehet azt jobban megtölteni. A maximalisták azt gondolják, hogy az 50%, ami akár az osztályzatból is tudjuk, hogy az már egy elég jó dolog, a maximalistának a 100% sem elég jó, és a kutatások bizonyítják, hogy azok a maximalisták, akik elégedetlenek, azok általában kevesebbet teljesítenek a munkában, vagy sokkal több időre van szükségük, és általában az boldogságokat is ez nagyon befolyásolja, mert általában kevesebbnek érzik magukat, mint azok, akik elégedettek a munkájukkal. A maximalizmus kutatások körülbelül 25 évvel ezelőtt kerültek olyan szintre, hogy különbséget tettek bizonyos maximalista formák között, és itt, amit látunk az ábrán, a maximalista törekvések, a személyes normák és az önorientált maximalizmus az igazából ugyanazt tükrözi, tehát hogy valaki állít magának egy mércét, hogy mennyire jót szeretne alkotni. Ezek igazából mind a pozitív maximalizmusnak az elemei, csak különböző kutatók másként nevezték el ezeket a dolgokat. És a negyedik, amit látunk, az a mások felé irányuló maximalizmus, ugye ez arról szól, hogy emberből vagyunk, és általában azok a maximalisták, akik maguktól elég sokat várnak el, azok másoktól is eléggé megkövetelik a nagyon magas színvonalat, ami ez másokban a kutatások szerint problémákat szül, szorongás, általában sokszor depressziót, és a gyerekeknél ez rettenetesen fontos, erről már fogunk beszélni később, mert ez mind-mind negatív eredménnyel jár. És ugye hát vannak nem maximalisták, nem perfekcionisták, akik általában átlagosat akarnak alkotni, és ezzel teljesen meg vannak elégedve, általában ők nagyon boldog emberek szoktak lenni. 6 pontot látunk. A kutatások azt mutatják, hogy ezek a jellemzők, az első, a társadalmilag előírt maximalizmus arról szól, hogy azt hisszük mi magunk, hogy tőlünk tökéleteset várnak el. Miközben ez általában nem így szokott lenni, mert valószínűleg nem várnak el tőlünk olyat, csak nekik egy olyan hiedelmünk alakul ki, ahogy felnövünk, hogy nekünk biztosan nagyon kell teljesíteni. A második egy másik kutatásból ered, hogy a szülői elvárások és a kritika. Tehát, hogy a szülők amennyire magasat, amennyire tökéleteset várnak el, és vajon mennyire kritikusak a gyerekekkel, ez is kialakíthatja azt, hogy aztán később mi magunk is elégedetlenek leszünk. Tehát, hogy ezek a jellemvonások, ez a 6 féle maximalizmus forma, ez mind különböző kutatásokból ered, és ezeket úgy mérik, hogy ilyen kijelentéseket szoktak a kutatók leírni, ezeket letesztelik, tehát egy kérdőívet állítanak össze, és azt mérik, hogy ez vajon ugyanazt mérje, és ezeket tesztelni kell pontosan, hogy valóban ugyanezeket, ezt az egy dimenziót mérje.
A következő része, ugye az aggodalom a hibák következménye miatt, ez arról szól, hogy nem merünk dönteni. Amikor előttünk áll egy feladat, és azt hisszük, hogy nekünk valami emberfelettit kéne cselekedni, és egyszerűen azt hiszük, hogy amit csinálunk, az biztos nem jó. Tehát, hogy nem bízunk saját döntéseikben, hogy amit már csináltunk, az elég jó-e. Ez a maximalizmus forra erről szól. A következő, a negatív reakciók a hibázáskor, az pedig azért fontos, mert ez befolyásolja azt, hogy vajon majd mennyire leszünk elégedettek, vagy elégedetlenek azzal, amit csináltunk. Tehát, hogyha folyamatosan negatívan reagálunk bármi apró hibára, akkor is, amikor ez még elfogadható lenne, ezek kutatások ugyanúgy kimutatták, hogy ezek szorongást okoznak, a depressziósok általában maximalisták például. Azok a kutatások, amelyek a maximalizmussal foglalkoztak, és megnézték a depressziónak a szintjét, ott mindenki ez a maladaptív maximalista, aki általában rettenetesen kritikus saját magával szemben. A kétségek és a határozatlanság, ez ugyancsak az, hogy nem bízunk magunkban, tehát hogy nem merjük azt mondani, hogy ez már elég jó, lépjünk tovább, menjünk tovább, és ez általában hatékonytalanságot, tehát hogy nem tudunk befejezni egy munkát, újra írjuk, újra festjük, újra bármit csinálunk, újra takarítjuk, mert nem hisszük el, hogy a mi döntésünk az elég jó. És ugye a teljesítménnyel való elégedetlenség, ez szintén egy egészségtelen pszichikai vonás, hogy bármit is csinálunk, akármennyire is jön mások felől irányunkban a dicséret, egyszerűen lehet, persze ezt te mondod, de szerintem ez még nem volt jó, ugye ezt szokták ilyenkor az emberek mondani, hogy de nekem az én mércém szerint ez nem volt még elég jó. A következő képen azt láthatjuk, hogy igazából a pozitív maximalizmus az honnan indul. Tehát a pozitív maximalisták általában olyan családokból származnak, ahol nagyon nagy az összetartás, ahol a szülők tiszteletben tartják azt, hogy egy egyéniség a gyerekük, akiknek teret adnak, úgy pszichikailag, mint a saját ötleteiket meg tudják valósítani, és olyan kritikát adnak, ami elősegíti azt, hogy fejlődjenek, de nem húzza őket le. Általában ezek a szülők nem a gyereket minősítik, hanem az, hogy mit csináltak. És ezek a gyerekek úgy nőnek föl, hogy tudják, hogy mik az előnyeik, mik a hátrányaik, és nagyon öntudatosak. Tehát tudatosan tudják magukat fejleszteni. Ők azok az emberek, akik nem fogják magukat negatívan értékelni, hanem mernek hibázni, és folyamatosan fejleszteni magukat. Ellenben a negatív maximalisták, azok kutatások alapján, amikor fiatalokat néztek meg, hogy a szülőket hogy értékelik, hogy érzékelik a gyerekek a családi környezetben, azt látták, hogy a negatív maximalisták szülei sokkal inkább kontrollálóbbak, sokkal kritikusabbak, nem adják meg azt az emberi tiszteletet, rá akarják erőltetni a saját akaratukat a szülők a gyerekekre, és folyamatosan kritikusak. A jókedély az sokkal kevésbé van jelen ilyen családokban, ahol a negatív maximalisták születnek, vagy nőnek, fejlődnek ki, és általában ez szüli azt, hogy szorongó lesz valaki, depressziós lesz, vagy gyerekeknél ekkor szokták észrevenni, hogy hiperaktív a gyerek, vagy pedig egyáltalán figyelemzavarban szenved, azért, mert nem tudja egy helyre összpontosítani a figyelmét, miközben mert tele van szorongással egyfolytában, ugye zajlik az agyában az, hogy vajon engem hogy fogadnak el. Egyébként a maximalizmus a társadalommal rettenetesen elterjedt. Ezek a kutatások, amik a pszichológusok ugye vizsgálják azt, hogy különböző területeken, sportpszichológiában, tehát a sportolókat mérik, vagy tehetséges gyerekek, vagy általában átlag iskolás gyerekeket megnéznek, vagy felnőtteket, olyan felnőttek, akik depressziósak, sőt olyan felnőtteket, akik egyáltalán pszichiátriai intézetekben vannak, vagy egészséges dolgozó felnőtteket, azt mérték, hogy nagyon-nagyon gyakori, tehát bárki, aki azon kapja magát, hogy negatív maximalista, tehát hogy ezek a negatív jegyei vannak, egyáltalán nem kell megérni, mert ez teljesen normális. A társadalom az úgy alakul ki, hogy rengeteg elvárás van felénk, esetleg meg lehet tanulni az, hogy bánjunk ezekkel a dolgokkal, de tehát nem kell magunkat ezért bántani, hogyha azon kapjuk magunkat, hogy negatív maximalisták vagyunk. Általában az emberek
több területen is lehetnek maximalisták. Valaki a háztartásban nagyon maximalista, valaki a munkájában nagyon maximalista, vagy a gyerekek, a fiatalok az egyetemen, az iskolában. Az is megesik, hogy valaki mindenben maximalista, vagy anyaként nagyon szeretne jól teljesíteni. Most a maximalizmus a munkában az a kutatások azt mutatták, hogy a negatív maximalisták nagyon jellemző, hogy kiégnek, elfáradnak, elvesztik a motivációjukat. Ez azért van, mert nagyon jellemző, hogy ők külső hatásra akarnak teljesíteni. Az a benyomásuk van, hogy valakinek meg kell felelni. És ez nagyon-nagyon nagy fáradékonyságot okoz, pszichikailag és fizikailag is, munkaalkoholizmusnak is szokták mondani, amikor nem tud lazítani, hanem folyamatosan dolgozni szeretné, mert úgy érzi, hogy ha lazít, akkor ő már nem teljesít jól, és az elkerülés és a tagadás az azt jelenti itt a képen, hogy érzelmileg úgy próbál megküzdeni ezekkel a helyzetekkel, ami igazából szintén nem segíti az előrehaladást, tehát be se vallja magának, hogy ő neki problémái vannak, hanem azt szeretné bizonygatni, hogy ő igenis csinálja és maximalista, és akkor lesz jó, hogyha ő majd a saját megítélése szerint a maximumot éri el. Általában a negatív maximalisták a munkában ismétlődően visszatérnek ugyanazokhoz a feladatokhoz, nem tudnak befejezni szintén egy feladatot, a főnök az már nyakukon vagy hol van, és még csiszolgatják olyan részleteket igazából, ami nem fontos, nem lenne fontos, egyszerűen nem látja a lényeget a negatív maximalista a munkában. Nagyon érdekes, hogy a kutatások azt is megnézték, hogy a maximalizmusnak az a mércéje, hogy mi szeretnénk jól teljesíteni, az vajon negatíve a munkában. És az az érdekes, hogy az nem befolyásolja azt, hogy igazából tudunk-e teljesíteni. Tehát itt nem arról van szó, hogy azért, mert magasra tesszük a mércét, az baj. Annyi történik, hogy a negatív maximalistákban ugye nem csak a magasra tett mérce van, hanem az is, hogy ők félnek. Rengeteg félelem van bennük, és elégedetlenség, és egy csomó negatív érzelem, ami aztán oda vezet, hogy kiégnek, elvesztik a motivációjukat, és egyáltalán belefáradnak abba, amit csinálnak. Amit itt fogunk látni, az, hogy maximalizmus, halogatás, és hát paralízus, hogy teljesen lebénulunk tőle. Tegye föl a kezét, aki szokott halogatni. Igen, és az is tegye fel a kezét, vagy tegyék fel a kezüket, hogyha belegondolnak, azért halogatnak, mert igazából nagyon fontos, amit szeretnének csinálni, de egyszerűen félnek egy kicsit tőle, hogy most ez vajon hogy lesz. Ezt jól mondom, hogy ez tényleg így van? Tehát, hogy ez megint a negatív maximalizmus, hogy egyszerűen lebénulunk, mert ezek a negatív gondolatok, amik jönnek a fejünkbe, azok egyszerűen lebénítanak minket, és ahelyett, hogy elkezdenénk csinálni valamit, és tanulnánk a hibáinkból, mint ugye beszéltem arról, hogy a gyerekek ugye az egészséges családokban, ahol megkapják azt a szellemi támogatást, mernek hibázni, mert tudják, hogy ez nem egy végzetes dolog. Tehát, hogy igazából ezt mi is tudjuk magunkat úgy kondicionálni, akik esetleg halogatni szoktak, hogy nem baj, kipróbálom egyszer, kétszer, 10-szer, és aztán majd a 11-szerre lehet, hogy sikerülni fog. Itt a klasszikus zenészekről van szó. Ez a saját kutatásomnak a kicsi ábrája. Igazából nagyon érdekes, hogy volt egy olyan feltételezés, hogy attól félünk-e vajon, hogy megbélyegeznek minket, hogyha hibázunk. És nagyon érdekes, hogy a statisztika, amit végeztem az adatok alapján, a klasszikus zenészeknél azt mutatta ki, hogy ugyan jellemző, hogy félnek a zenészek attól, hogy mi lesz velük, hogyha megbélyegzik őket, például a közönség, mert vétettek egy hibát, amit lehet, hogy a közönség észre sem vesz, de sokkal jobban befolyásolja a lámpalázokat, hogy mennyire izgulnak a klasszikus zenészek az, hogy egyáltalán ők hogy látják magukat. Tehát az én kép. Mit gondolok magamról? Azon a szinten vagyok-e, ahol szeretnék lenni, mint zenész? Most itt konkrétan ugye zenészekről van szó. Vagy pedig elégedetlen vagyok magammal, tehát például egy 6-os szintre rakom magamat, de 10-es szeretnék lenni, meg hogy mennyire értékelem magam, mint ember, milyen az önértékelésem, van-e önbecsülésem, vagy nincs, vagy mennyire előnyös ez, tehát ez az én kép, és ez sokkal jobban befolyásolja mind ugyanúgy a lámpalázat, és a maximalizmust is. És az is nagyon a lámpalázra rettenetesen hat, hogy a zenészek mennyire reagálnak negatívan
amikor hibáznak. Elfogadják a hibájukat a gyakorláskor, a felkészülés alatt, vagy pedig így ilyen címkézik saját magukat, hogy hát én ilyen vagyok, ez nem igaz, hogy én ilyen vagyok, és folyamatosan felgerjesztik a saját negativitásukat, és elbizonytalanítják saját magukat, ami aztán befolyásolja ki azt is, hogy tudnak felkészülni, de aztán végső esetben azt is, hogy amikor színpadra lépnek, és ugye élesben zenélni kell, akkor ezek a negatív gondolatok, ezek az emlékek visszajönnek, és rettenetesen felerősítik azt, hogy ők izgulnak. Ellenben azok, akik nem címkézik meg magukat, és nem reagálnak negatívan arra, hogy ők mit csinálnak felkészülés alatt, ők sokkal jobban lazák a színpadon, és sokkal jobban tudják élvezni azt, amit csinálnak, tehát hogy zenélnek. Ugye, mert amikor például a zenészekkel foglalkozom, akkor az szokott lenni, hogy a zene a lényeg, nem rólad van szó. Itt tényleg ezt a jó zenészek ezt mind megtanulták. A teljesítmény elégedettség ugyanúgy a maximalizmusnak ugye az egyik formája, és az én kép nagyon befolyásolja ezt az elégedettségszintet, és ez közvetve aztán hat szintén a lámpalázra, akár testi tünetekre, vagy a gondolati tünetekre. Ugye a kognitív lámpaláz az, amikor negatív gondolataink vannak, és a szomatikus, amikor valakinek izzad a tenyere, vagy görcsbe van a gyomra, vagy reszket, meg ilyesmi, és ugye ezek egyaránt nagyon-nagyon befolyásolják azt. Tehát, hogy a kutatásból ugye kijött az, hogy nem arról van szó főként, hogy félünk a mások megítélésétől, az is bennünk van, az is hat arra, hogy izgulunk-e, de főként itt arról van szó, hogy mi mit gondolunk magunkról. És az érdemes ezen elgondolkodni, hogy amikor kiállunk valaki elé, akkor most félni kell tőlük, vagy nem, mert igazából a saját magunknak mi lehetünk legjobban az ellenségeik. Tehát az előadás elején ugye beszéltünk arról, hogy van negatív és pozitív maximalista, amit itt láttunk ezen a képen. Ugye a bal oldalon van a maximalista, tehát ő a negatív, a kicsit beteges maximalista, és ellenben úgy is hívhatjuk az egészséges maximalistákat, hogy optimalista, és a maximalista, a negatív maximalista, ugye, ahogy már ezt hallottuk az elején, ők sokkal jobban kritikusak saját magukkal, és tipikusan jellemző, hogy nem szeretik magukat. Nagyon kritikusak magukkal. Ellenszemben, hogy az optimalista, az szereti magát, és megbocsájtó magát. Egyáltalán nem nyers, ahogy gondolkodik, ahogy ugye beszélünk magunkban. A pozitív maximalista, az optimalista, az sokkal elfogadóbb, sokkal gyakrabban megdicséri magát, és keresi a kihívásokat. Abszolút nem fél a kudarctól, se a kihívástól. Mert tudja, hogy nincs kudarc, csak visszajelzés. Ellenben a negatív maximalista az fél a kudarctól, mert nem szeret szembenézni azzal, hogy valami tökéletlen. Nagyon nem szereti, hogyha az emberek észreveszik a hibáit, hogyha bármi apróságot is csinált. Egyébként tipikusan jellemző, hogy csak a negatív maximalista csak saját magáról tudja, hogy ő hibázott. Egyébként, ha nem vallaná be, nem vennék észre a többiek, hogy ez igazából egy hiba. A maximalizmus úgy is kialakulhat, hogy amilyen visszajelzéseket ugye kapunk, erről korábban volt szó, hogy a családokban, hogy a szülők amennyire kritikusak a gyerekekkel szemben, vagy túl magasak az elvárások, vagy nem adják meg azt a teret a gyereknek, hogy kipróbálja magát, és folyamatosan túl hamar meg vannak ítélve, hogy ez nem sikerült, ugye kialakul a negatív maximalizmus, akár az iskolában is. A tanárnéni ugye mindig a rosszat húzza alá, és azt karikázza be, nem pedig arra biztat minket, hogy ezt így kell csinálnod, így érdemes, mert ez így jó volt. És ugye így alakul ki a negatív maximalistában az, hogy nagyon hibakereső, tehát hogy sose az összképet nézi, hogy igazából globál, ez így nagyon jó volt, és hát persze nem tökéletes, mert emberből vagyunk. A negatív maximalista az mindig rámegy valami apró hibára, és aztán már elrontja a saját jó kedvét, mert hát ez nem lett tökéletes. Ellenben az optimalista, ugye, aki 75%-ot lő be magának, mert az már teljesen jó, az nem fél a hibáktól, és hogyha hibázik is, akkor keresi annak az előnyét, hogy mit tanulhat belőle, mert legközelebb most már tudni fogja, hogy ez sokkal jobb. Tehát innen is ugye tudja az optimalista, hogy nincs kudarc, csak visszajelzés. Most már akkor tudjuk, hogy van negatív és pozitív maximalizmus, meg ugye, hogy milyen kimenetele van, ugye egyiknek meg a másiknak, ugye a negatív maximalisták ugye hajlamosak a depresszióra, meg szoronganak, a optimalista, pozitív maximalista pedig nagyon boldogan éli az életét, és rengeteg kalandba vesz részt, pont ezért, mert nem fél. És hogyha véletlenül valaki
most meg rádöbbent arra, hogy ő negatív maximalista, akkor abszolút nincs oka a félelemre, mert tudatos munkával, önismerettel ezt abszolút tudjuk magunkban megváltoztatni, és igazából akár külső segítség, hogy elmegyünk pszichológushoz, vagy bármilyen ilyen csoportba, ahol ezzel foglalkoznak, ez nem probléma, de tényleg nagyon fontos az, hogy szeressük magunkat, és fogadjuk el ezt, hogy emberből vagyunk, és ahogy ezen a szlájdon is látható, hogy Salvador Dalinak van itt egy idézete, ugye, ami arról szól, hogy nem érdemes a tökéletesre törekedni, mert hogy az nem létezik, tehát ne félj a tökéletességtől, sosem éred el. És köszönöm a figyelmet. A Mindenki Akadémiája ön előtt is nyitva áll. Várjuk előadók és nézők jelentkezését is. Holnap Horváth Dóra közgazdász a wikinomikus együttműködést mutatja be önöknek. Az előadásban több olyan, a hagyományos oktatástól eltérő kreatív alkotói kapcsolatteremtésről lesz szó, amellyel az egyetemi hallgatókat újszerű feladatmegoldásokra ösztönzik a tanulmányaik során.